Szebi. Szebi. Hé. Vedd le a cipődet. Le tudod venni? Megint kezdik, megint ez a hang. Ezt a húgást már órák óta csinál. Vedd le a cipőd. Na? Tökéletes ez a part. Gyerekek, drágám, otthon találtunk magunknak. Vedd le a cipődet. Vedd le a cipődet, nem igazad! Vedd le! Vedd le!